A cserébe kapott Pest megyei területet majdnem 600 millióval túlértékelték, vagyis a csereüzletben a magyar államot több mint 1 milliárdos kár érte. A sukorói ügy két másik szála viszont már a bíróság előtt van. A Magyar Nemzeti Vagyonkezelő ugyanis a sukorói szerződés semmisétételét kérte a bíróságtól, arra hivatkozva, hogy belső vizsgálatuk szabálytalanságokat állapított meg a megállapodással kapcsolatban. Emellett a külföldi befektetők képviselőit közokirathamisítással is vádolják, mert a vád szerint úgy jelentkezett be egy sukorói címre állandó lakosként, hogy közben nem él ott. Tehát 2009 áprilisa óta nyomoz a főügyészség, de ön júniusban ebben az ügyben is meglepetéseket ígért. Hol vannak ezek a meglepetések, hol számítsunk rájuk? Ezeket a meglepetéseket hamarosan nyilvánosságra fogom hozni, tekintettel arra, hogy újabb iratok kerültek a birtokomban, amelyet át fogok adni a nyomozóhatóságnak. A központi nyomozó főügyészség nyomoz ebben az ügyben. Egyébként... És komoly meglepetések voltak ezekben az iratok? Valamit áruljon el, olyan jegyzőkönyvek az egyeztetésről, amelyek teljesen egyértelműen azt igazolják, hogy a sukorói telekcserében vagy ingatlan Panamában nem Tátrai Miklós volt a felelős, hanem sokkal feljebb vezetnek a szálak. Veres János volt pénzügyminiszterig, illetve a volt két miniszterelnökig, Gyurcsány Ferencig és Bajnai Gordonig, ugyanis eléggé nehezen tudom elhinni, hogy egy ilyen jelentős beruházás tekintetében egy vagyonkezelő vezérigazgatója maga döntött. Itt kifejezetten konkrét politikai utasításra történt az ingatlancsere, és ezek az iratok, amiről én beszélek, ezt fogják igazolni. Most Bajnai Gordon 2009. június 5-én maga kért vizsgálatot egyébként erről a földcseréről, és aztán Oszkó Péter pénzügyminiszter nyilván Bajnai Gordonnal egyetértésben kezdeményezte, hogy semmi se is tegyék ezt, és Bajnai Gordon támogatta, hogy felálljon egy parlamenti vizsgálóbizottság. Mindezt tette annak dacára, hogy ő tehetett az egészről? Igen, jó magam pedig 2008. decemberében kértem már vizsgálatot Tátrai Miklóstól, a vagyonkezelő akkori vezérigazgatójától, amely vizsgálatot a mai napig nem folytatták le, illetve amikor én jó magam személyesen találkoztam Oszkó Péterrel a pénzügyminisztériumban, és 4 szem közt folytattunk megbeszélést, és bemutattam neki azokat az iratokat, amelyet úgy állandóan rajtam kértek számon, hogy én blöffölök, meg valótlant állítok, akkor ő maga is meglepődött, hogy valóban olyan iratokat látott, olyan dokumentumokat nézhetett meg, amelyről eddig tudomása sem volt. Én úgy gondolom, hogy ebben az ügyben folyamatosan félretájékoztatták Oszkó Pétert, és azt is vélelmezni merem, hogy Bajnai Gordon sem mondott igazat ebben a kérdésben, mert ha ő maga kért volna vizsgálatot, vagy annyira fontos lett volna ez a vizsgálóbizottság, akkor a parlamenti választásokat megelőzően a vizsgálóbizottság fölállt volna. Nem állt föl. Engem Orbán Viktor miniszterelnök pontosan azért bízott meg ezzel a feladattal, hogy ennek az ügynek tegyünk pontot a végére. Na most ugye itt a legfontosabb kérdés, és akkor ezek szerint ön azt mondja, hogy az ön által mostani időszakban megismert iratokban erre talált bizonyítékot, az az, hogy ennek a teleknek, illetve a szóban forgó telkeknek a felértékelése hogyan, vagy felbecslése hogyan zajlott, hiszen itt van a jelentős különbség, így áll össze ez az 1,3 milliárd, mert hogy az egyiket jelentősen alul, a másikat fölülbecsülték, de ugye ami nem bizonyítható, ha csak most nem került elő más, vagy minden esetben nehéz a kapcsolatot megtalálni, hogy ilyen magas szinten, ahogy ő mondja, abba is beleláttak volna, hogy ki hogy értékel fel egy ilyen ingatlant, hiszen se a miniszterelnök, se a miniszter nem értékbecslő, és arra egyenlőre a tanúvallomásokból is, mint ez a mi riportunkban látszott, nincsen utalójel, hogy ők az értékbecslés folyamatában benne voltak. Tehát ez az, amit most az iratokban bizonyítani tud? Aki az ügyben egy kicsit jobban belelát, az jól tudja, és én akkor jobban beleláttam, hogy 2 értékbecslésről van szó. Volt egy korábbi értékbecslés, ami alulértékelte az ingatlant, és most ugye az ügyészség elkészítette azt az értékbecslést. Csak hát az a kérdés magyarul fogalmaz, hogy átverték-e a felsőbb szinten lévő vezetőket, hiszen ő elég tesznek egy papírt, hogy ennyit ér ez az ingatlan, ő nem fogja tudni, hogy ez így van, vagy nem van így, vagy benne volt ebben. Én úgy gondolom, hogy a politikai felelősség ennél sokkal komolyabb, mint hogy valakit átvertek, vagy nem. Volt egy kormányülés, ahol konkrétan ebben a kérdésben született egy döntés, ráadásul ugye a kormány 2,5 milliárdos állami támogatást is biztosítani kívánt ehhez a beruházáshoz, kiemelt kormányprogrammá nyilvánította, tehát elég nehéz lett volna azt elhitetni az emberekkel, hogy a
volt miniszterelnök, Gyurcsány Ferenc vagy Bajnai Gordon nem tudott konkrétan arról, hogy valójában milyen folyamatok zajlódnak. Tehát az akkori kormány valamihez a jóváhagyását hozzáadta. A tájékoztatás pedig a nálam levő iratok és jegyzőkönyvek alapján teljes volt. Hát meg kell nézni azt a kormányülési jegyzőkönyvet, ami a sajtóban már megjelent, hogy teljes mértékben tudomással bírtak az akkori kormánytagok arról, hogy valójában mi is zajlódik ebben az ingatlan cserében. Tehát az nem elképzelhető, ők ugyanis erre hivatkoznak, hogy ők azt remélték ettől a beruházástól, hogy sok ezer munkahelyet teremt az adott régióban, ezért tették kiemelt beruházásá, ezért támogatták, és arról nem tudtak, ugye ez a kérdés, hogy kiderül-e az önirataiból, hogy mégis, hogy az ingatlan cserében viszont súlyos félreszámolások vannak. Igen, a kormány ebben a kérdésben több mindent állított. Először azt állította, hogy az ingatlan cserére azért volt szükség, mert az autópálya ott megépülő nyomvonala miatt kell. Aztán később ugye jött ez a kaszinó beruházás, és rengeteg olyan verzió került elő, amely teljesen azt bizonyítja, hogy igenis konkrét tudomása volt az akkori kormányfőnek, illetve a kormány tagjainak, hogy miben született döntés. És azok az egyeztető jegyzőkönyvek, amelyből én is hoztam nyilvánosságra, hogy a Magyar Nemzeti Vagyonkezelő kifejezetten jogszabályellenesnek minősítette akár az ingatlancserét, akár a szerződések megkötését, és ellenezte ezt, teljesen egyértelmű volt, hogy egy politikai döntés született, és a politikai döntést végrehajtója pedig Tátrai Miklós volt, aki én úgy gondolom, hogy ebben az ügyben is ugyanabba a pozícióba fog kerülni, vagyis gyanúsítottként, mint a Komárom-Esztergom megyei ügyben. Nagyon rövid válasz kérek, mikor fogja a nyilvánosság ezeket az újabb iratokat megismerni? A mai napon egyeztettem az ügyészség vezetőjével, hamarosan kezdeményezek egy találkozót vele, és akkor fogom neki átadni ezeket az iratokat. Köszönöm szépen. Én is köszönöm a lehetőséget.